megint vélemény felsőbe. Na látod, mert én füzébe kell mászkálnod. Szavalnom kell érteni. Nekem kell szavalnom. Igen, te vagy a szülőnapos. Tehát akkor nagyon sok boldog születésnapot szeretnénk itt testületileg így kívánni. Testületileg a szakszervezet nevében. A csokit nem nagyon szereted, de hát most ez most megszereted. Hogy megígérem. Most ez van, reméljük ennek nagyon fog Hát szülni. mondjuk, hogy megnézhessem. És akkor, igen, és nem kell értesen sokáig. És készülök itt a beszélőre. Jaj, bocsáss meg! Ezért szeretném ezt elmondani, hogy a banánfa, hogy a banánfa egy kis szerelmi életserkentő tartozék. Kapod a tortádra, na. És akkor még nem mondod, hogy én vagyok itt, ez egy kis kapod a tortádra. Ezt még fogom. Boldog születésnapot. Nagyon szépen köszönöm. Gyerek vagyok, csajok tényleg ezt így akarok, de... És így a tuti nem szíves. Kembe vele hozzáadás. Gyere eléban, csak kérjük szépen egy fényképet. Videózok. Ja, hogy akkor szépen kultúrátlan kellett volna beszélni. Nem, ez így tuti. Várja, lepakolom az asztalra. Jövök erre. A munkáját. Kicsit pakoljál nekem, légy szíves. Lapra húzom be a mosom, nem én. Igen. Jaj, Így legalább természetes lesz. köszönöm. Betarál. Sok fény. Magyaros csoki. Köszönjük Nem, azt kérlek szépen, egy mogyorós trüffel. Az lenne a gyönyörű, ha dobozba egy ceruza lenne hozzá. Ceruzát már kapott. A ceruzám van. Az már van, vagy 10 éve. Mellette is volt már, de Persze. mit kaptam? Hát kibontad. Új lányok, nem mondjátok. Reméljük tetszik az illata, ezt testületileg Igen, és a választottuk. táskám is olyan illatú, mert el... Belefolyt. Nem, csak hogy választottunk előttem a kis mintákat. De jó. Ez a visszafogott nyárias olyan. És tök jó a flakonja. És tök jó a flakonja. Valamint az üveg. Ez nagyon finom. Igen. Hú, ez jó sikerült. Nem tudom, melyik öltök volt, de kurva jó sikerült. Én másikat választottam volna, azt azért bevallom. Nem, ez nagyon jó. Ez tényleg jó. Jól csináltad, köszönöm szépen. Nagyon jó, és tényleg egész nap tart. Mert teljesen messze vagyok még a szélnek. Kaptam. Jaj, ezutól is kaptam. Ilyen képeslapot. Kaptam hozzá még 6 darab színes ceruzát is. Nem, mi azért azt csak nem. Bár erőteljesen gondolkodunk rajta. Igen, volt egy olyan, ami kellett. Nagyon szépen, köszönöm szépen. Mi van ebben a szép nagyban, amit nem kellett volna, hogy összetörjek? Hát a pohárkészlet. Hát igen. Tényleg, most Tudod, a retro pohárkészlet. tényleg, hú, basszus. Igen, mert hogy... Lehet szakítani? Aha, persze. Szakít, ha bíznek, ha bízhat. Éj! Esetleg vagy olyan fogkesztés, hogy felhasználod még egyszer a csomagolóanyagot. Adakitál! Jaj, de finomat fogok sütni benne. De akkor az elsőben Lesz kacsacom sütve. elsőben szeretnénk ízléseket. Megígérem. Köcsület szavamra. Jó. Nagyon jó. Nagyon fasza. Édeském szépen. Nagyon jó. Nem bontom ki, mert tudom, hogy néz ki, de nagyon szépen köszönöm szépen. Mi kibontottuk egyébként. Megnéztük, hogy Egyben van. tényleg, hogy Nagyon jó. nem, igen, hogy nem törted össze, meg ilyesmi. Nagyon szépen De köszönöm, tényleg. csalódást kell okoznunk, hogy nem pohárkészletben. De kár, basszom. De inni üvegből is tudom. Ez megvan. Megnézhetem. Boggász első oda van ezért a flakonért. Nagyon jól néz. Ha kiürül, akkor létszed már neki. Léci. Jó. Jégerre töltsd már meg is. Igen, ezt szeretném, hogy spricceled magad, vagy csak a szádba? Te is megnézed? Nagyon szép. Hogy székszagolta. Hát aztán legesen. Igazán megleptetek. Igen, biztos, hogy meglettünk. Adtam egy pár támpontot, tehát bármi lehetett abból. Igen, Úgyhogy most már iszunk. most beriszunk. Úgyhogy tényleg nagyon szépen köszönöm. Minden esetre én a helyedben valami itthon végezhető munkát végeznék, mert annyira szép a ház. Mondjuk én csak a nem fürdőt mentek láttam, hogy őszinte legyek meg a De mindjárt konyhát, de téged körbe viszlek külön. a fürdő, hát az valami szenzációs. Megcsinálhatlak titeket? Igen. Hogy jön el, jó? Igen. Én ezt mondom, Ne hogy fogd remélem, vissza hogy felbontjuk. Én nem vagyok munka, mindent megcsinálok mindenből. Ezt így óvatosan, mert nincs külön csomagolva. Látom, hogy egyben van. Igen, ezt is csak óvatosan. Nem hiszem, ez Ennek mi a színe? Nem tudom. Ez
ez a... Itt valami Ibiza. Etu? Ez csak egy kézig így benyúl. Pincsi? Nagyon jó. De csak megvan. Jó. Megvan. Roni! Úgy, ez nagyon csúnya, nem bírom azt Csináltatok fel az ilyen olvadós. Nagyon csúnyán néz ki. Az nem baj, attól finom, hogy csúnya. Ronda, de finom. Aha. Ha nem kell. Etu? Még egy karika? Hanyat neverd magad? Várjál, én is itt vagyok ám. Tudja. Jaj. Nem, köszönöm szépen. Most már egyéb belőle. Csihű, nagyon tudom. Köszönöm. És meg hátra még a fiúk. Nagyon színi. Tudom, mit ördögni kell így. Mindig a belső érték a fontosabb is. Belül magyaros. Ne? Még ott van egy kicsit csak ilyen. Rani! Sokszor jók tapadva. Ki egyébként? Kocintotok még? Most már, ja tényleg, kocincsunk lányok, jó? Most már tényleg Hát a inni fiúk kell. is. Tényleg a Fiúk, gyertek, kocincsunk. És hol az én piám? Ott van a Nem sárga. hiányzik akkor mi? Én kólát kapok? Igen. Nem sajnálom tőled, babám, tudod csak. Fogy. Csak terhes vagy. Hát de legalább mi kocintunk legalább valami kis kort. De nem arról, hogy egy pohárral megihat a napom? Egy pohár vörös bort? Kurva annyian enged, bazd meg egész nap. Remélem ezt nem videózés. De. Na, én egy olyan kis filmost szeretnék nyomni. Mert most, de almalével csak. Nem, csak De? egy nyeletet. De almalével kapsz. Jó, akkor a Tudod a balmalével. De jó ez a nap. Hozzá tudod, úgy tudod. De vedd a szemüveget, mert akkor oda sül a tudod. Bőven elég. Hát de így meg a ráncaim is ülnek be. Úgy jó, persze, csak a kocintásnak. Hát ez szuper jó. Jó lesz, hát elrontod. Hát elrontod. Hát el. Hova lett most a Most hova lettél kisföldi? kutyázott? Kutyázott és között most. Ha kér valaki kávét, akkor van főzve, csak szóljatok. Oké. Kávézzunk utána? Nem még? Bogi, ez most kidőlt és Nagyon késztek, jó? élvezem a napot. Gyerek is földi Bepotolod kocsint. Anyám még rá is elszokom, de lerakom magam a lépcsőre, és így. Szaba, mit kérsz? Ez vodka a citrom. Várjál, még Csabám is. Hát én sabloztam, mert én olyan sörös vagyok a napot. Tudom, baba. Mi a nyaphelyre gondolod? Nem, nem jó így. És abból az a kocintasz? Miről? Hát, aha. Akkor ezt, nem? Semmi? Citromos sörrel, mert ennyi van. Pillanat, Csabának nem megcsinálom. Persze, jó. És direkt a mi kedvünket csináltátok ide ezt a részt, hogy legyen hol. Igen. Igen, csak aztán kedvedért, Bogi. Nem a miénk. Igen. Ennek a délutánnak szervezőleg. Na hát akkor Isten keljetese a kis születésnapost. Nagyon szépen köszönök szépen Isten mindent. keljedesen Kár, sokáig. hogy itt vagytok. Köszönjük a meghívást. Köszönjük a meghívást. Nagyon boldog születésnapot. Köszi. Köszi. Tehetükám még? Venékig. Én videózok. Teljesen jó. Köszönöm. Na hát akkor Egészségetekre. Na, ezt majd egy 2 óra alatt lesz. Csoki nagyon jó volt ennél nyelv. Jó lesz. Ez Bulgáriában menne sláger.